Sziasztok! Kriszti vagyok. Ma egy varázslatos recepttel jövök nektek. A hajhullás, hogyan tápláljuk, szépítsük magunkat kívülről és belülről, és ezt egyetlen egy csodaszerrel, ez pedig a görög széna, vagy lepkeszegmag. Ez amúgy egy nagyon szép kis magocskák, szép a színe is, szép a formája, úgyhogy többféle felhasználási módját hoztam ma nektek. Kezdeném avval, hogy kedvet csináljak, hogy miért is jó a lepkeszegmag. Egyrészt, hogyha a hormonrendszerünket rendben tartja, tehát beállítja a számunkra megfelelőre. A vércukorszintünket szintén balanszba hozza, hogyha esetleg el van állítva, akkor ha rendszeresen fogyasztunk lepkeszegmagot, akkor erre is hat. A hajhullást azt gyakorlatilag egy-két alkalom alatt teljesen a normálisra visszacsökkenti, tehát elmarad az extra hajhullás, sőt, elkezd nem a normális, tehát a havi 1 centi növekedést nem annyit fog hozni, hanem jóval többet. Egyébként, ha valakinek ritka, vagy valahol ritkább a szemöldöke, arra is jó, a szempillánkat is lehet vele dúsítani. Ez nyilván nem egy-két alkalom után fog megtörténni, hanem a hosszú távú alkalmazása után fogjuk észrevenni. Az arcbőrnek is nagyon-nagyon jó tesz, ezeket a tágpórusokat összehúzza, és szépen így feltelíti az arcbőrt is, úgyhogy még egy csomó jótékony hatása van. Például ha te abban a helyzetben vagy van olyan ismerősöd, aki szoptatós kismama, akkor a tejtermelődést azt volt erre egy kísérlet, és aztán grammokba volt meghatározva, és egy normál állapotban 30 grammot tudott a kisbaba a ciciből kiszívni, és ez felment azt hiszem 70 grammra, tehát sokszorosára, és nagyon jó minőségű tejet tud produkálni. Ezt a hírt érdemes terjeszteni, mert például, amikor az én édesanyám engem táplált, akkor 3 hónap után elment a teje, és lehet, hogyha ezt tudta volna, akkor ebben vissza tudta volna hozni. Tehát szépíti az arcot, a hajat, a bőrt, egyensúlyba tartja a hormonrendszert, a vércukorszintet, a tesztoszteron szintet is balanszba tartja, és a férfiaknak is jó hírrel tudok szolgálni, mert a spermium számot azt megnöveli, és gyorsítja a mozgást is, ami ugye az idő folyamán az egyre jobban lecsökken és ellustulnak. Egyébként ez nem is kell, hogy az idő folyamán legyen. Én hallottam olyanról is, aki egészen fiatal férfi volt, és mégis ilyennel állt szembe. Mivel valahogy úgy kapcsolódik a hormonháztartáshoz, a hormonrendszerhez az agyba, hogy a nőknél a mell növekedést is egy picit, akinél, nem tudom, valahogy így ilyen, minthogyha ilyen szuperintelligens lenne ez a növény, nem mindenkinél, de észrevehető, hogy a mellek szebbek lesznek, esetleg növekszik, de ez nem feltétlenül igaz, tehát akinek esetleg dúsabb melle van, az ne óckodjon ettől, mert nem lesz 2-3-szor akkora melle, úgyhogy a legtöbb embernek, legyen az férfi vagy nő, a foltos hajkopaszodás, vagy egyenletesen, hogy hullik a haja, vagy töredezik, vékonyabb szálú lett, a volumene kisebb lett, ezekre mind fantasztikus hatással van. Most nézzük meg azt, hogy hogyan tudunk a szervezetünkre ezzel a kis magocskával hatni. Többféle módszer is van, egyébként párhuzamosan be lehet csenni az életünkbe, hogy ne csak egyféleképpen használjuk. Az első és legegyszerűbb az, hogy fogunk egy üveget,
belerakjuk a magot, ez körülbelül olyan az üveg alján, vagy a tégelyünk alján egy olyan 1/3 legyen, tehát mondjuk itt van ez az üveg, és körülbelül 1/3 legyen benne, ráöntjük a vizet, és várunk egy éjszakát, 16 órát, és abból egy ilyen szinte tea szerű lesz belőle. Az íze intenzív, ezt lehet így is inni, tehát határozottan jót tesz, ha így isszuk. Az kiáztatott magokat el tudjuk rákcsálni. Ennek intenzív íze van, szóval nem fogunk belőle jelentős mennyiséget enni, de azért nem baj, hogyha egy pár szemet elrákcsálunk. A következő, amit ezzel a vízzel tudjuk a hajunkat úgy beszprézni, egy ilyen flakonba, ha beletesszük, akkor be tudjuk úgy sprézni, fufukázni, hogy ugye az nem olaj, tehát meg tud száradni, esetleg rászárítunk hajszárítóval, és gyakorlatilag akár minden nap, vagy ha úgy jön ki a lépés, akár reggel és este, befújjuk, és akkor tud a gyökerekben rögtön van egy kis plusz ebből a csodaszerből. Egy ilyen kisebbel, amit ott tudunk tartani kéznél, pedig az arcunkat tudjuk, vagy a dekoltásunkat, ha éppen úgy adódik, akár a mellünket is be tudjuk kenni, mert a bőrre nagyon jó hatással van, szépíti. Ugyanebből a magból tudunk teát csinálni, fogjuk egy pici szűrőbe, beletesszük, ugyanúgy, mint ahogy teát csinálnánk, felforraljuk a vizet, ráöntjük, egy 10 percet állni hagyjuk, és aztán kész a teánk. Én ezt szoktam a legkevesebbszer alkalmazni, hiszen ehhez már magas hőmérséklet kell, és tulajdonképpen én inkább használom, amikor teljes értékű a mag. Amit még lehet csinálni, amikor kiáztattuk a magocskáinkat, és elkészült ez a víz, akkor beletesszük egy ilyen gézbe, anyagba, egy tégelybe, és szépen így 2-3 nap alatt kicsírázik. Na most ezt a csírát mindenhez, salátába, kenyérre, még hogyha ilyen műzlitálat csináltok, abba is érdemes beleszórni, mert ugye nyilván nem az egészet fogjuk beleszórni, tehát nem viszi el az ízvilágát, viszont már is a csírába van az élet maga. Tehát ugye a magban van az élet, de amikor leoldódik róla ez az enzimgátló anyag, ugye ahogy kiázik, akkor utána minden mag elkezd így csírázni, na és az maga az élet. Amit az a mag tartalmaz, a legtöbb hatás, ami abban benne van, azt ilyenkor tudjuk mi magunk is így hozzájutni. Tehát amit még tudok javasolni, ugye, hogy itt most ez most itt csak a lepkeszeg mag. De amit még tudok javasolni, hogy amikor csíráztattok, vagy ha nem, akkor csíráztassatok, én ezt melegen javaslom, vagy ajánlom, vagy nem tudom, de hogy vannak ilyen keverékek, abból is vegyetek olyat, amiben van lepkeszegmag. Ez ugye német termék, de nyilván otthon is van olyan, amiben ha elolvassátok, akkor benne van ez a lepkeszegmag, és még más magok is, és ehhez egyébként nagyon, ha valaki nem csiráztatott még, akkor elmondom, hogy vagy van ilyen nagy edény, de ezt nem érdemes ilyen nagyot venni, vagy extra pénzt kiadni, hogyha mondjuk egyedül vagy keveset esztek. Most csak a példakedvéért, de nem a tégely miatt, vagy nem a benne való méz van benne egyébként, ami már nagyon régóta megvan, mert ajándékba kaptuk, és ugye mi nem fogyasztunk mézet. Szóval a lényeg az, hogy ez egy üvegedény, műanyag a teteje, és hogyha felforrósítotok ilyen, mondjuk ilyen nagyobb vastagtűt, hústűt, vagy van ilyen nagyobb szög, felmelegítitek tűzön, vagy öngyújtóval, akkor tudtok lukakat csinálni. Sok lukat kell rá csinálni, mivel ez egy műanyag tető, belerakjátok a magot, ki kell áztatni, általában rajta van, hogy hogyan kell csinálni, hogy az mennyi időt igényel. Ez a magkeverék például 6-8 óra áztatást igényel, és a 4/6. napon lehet fogyasztani. Naponta egyszer-kétszer megtöltitek, vagy nagyjából átmossátok, leeresztitek, és akkor így sléhen fel kell állítani egy
valamilyen meg tudjuk oldani praktikusan, hogy ferde legyen, és akkor kicsöpök belőle a felesleges víz, és nem kell extrába venni csíráztató edényt. Persze, ha sokat csináltok, vagy nagyobb mennyiséget, akkor már érdemes, de ez műanyag, én is valahogy törekszem az üveg, a műanyag lecserélésére, és üvegeket használok gyakorlatilag már majdnem, hogy mindenhol. És akkor nézzük meg, hogy hogyan tudunk ebből a lepkeszegmagból olajat csinálni, amit reggel és este be tudunk, pláne télen, amikor ilyen hidegebb van, és avval meg tudjuk védeni a bőrünket, amikor fúj a szél, meg nagyon hideg van, akkor a picit magasabb zsírtartalom megóvja a bőrt, hogy fázzon, hogy annyira ki tudjon száradni. Én ezt szoktam alkalmazni, és ehhez én egy ilyen, ez is üveg, és egy ilyen kis nyomóka, gyakorlatilag ilyen nyomókás üvegben van benne, ez bármilyen lehet, nyilván én is itt is az üveget preferálom, és akkor most el is mondom, hogy készül a lepkeszegmag olaj. Ez itt most egy olyan verzió, ahol turmixoltam, vagy össze lehet előre darálni, egyébként ezekhez a receptekhez egy hagyományos turmix kép elegendő, tehát semmi extra, vagy pedig van ez az SS, amivel fel tudjuk darabolni a zöldségeket, gyümölcsöket, tehát ebbe gyakorlatilag rozmaring van, és van nekem egy nagyon nagy aloe vera növényem, és annak félbevágtam, kikanalaztam a belsejét, és annak a belsejét raktam bele. Ezt az egészet összeturmixoltam, illetve ha sikerül ilyen SS-sel összedarabolni, akkor már nem is kell turmixolni, de ha nem, akkor érdemes egy kicsi olívaolajjal valamivel összeturmixolni. Úgyhogy itt ez a kettő így ketté válik, de én azt gondolom, hogy mindenki tudja előre aprítani, akár egy kávédarálón. Tehát rakunk bele rozmaringot és lepkeszegmagot, ezek a száraz összetevők. Az aloe verát azt érdemes egy kicsi olívaolajjal mindenképpen összeturmixolni, mert az ilyen zselés, darabos marad, és hát ugye azt nem szeretnénk. Úgyhogy gyakorlatilag ennyi, amihez gép kell, és akkor ezt az egészet összekeverjük, és rárakunk. Hát, hogyha ez ugye nem volt ennyi, ez sokkal kevesebb volt, de ahogy ugye telt az idő, megszívta magát a növény meg a lepkeszegmag, és így feljött. Tehát gyakorlatilag 1/3 részig, vagy ilyen 2-3-4 centibe rakjuk azt a száraz anyagot, ami a rozmaring és a lepkeszegmag, és utána rárakjuk a kókuszsírt, ami az üveget, ha nézzük, és ennyi maradt, akkor körülbelül a fele lesz, vagy bőfele a kókuszsír, rakunk rá nagy mennyiségbe olívaolajat, ez is mind a kettő hidegen sajtolt, extra szűz az olívaolaj, és lehet bele tenni csak bolondítás kedvéért szezámolajat, illetve növényi eszenciális bio minőségű olajakat. Én a már ismert doTERRA termékeket használom, és ezt javaslom nektek is, de hogyha van megbízható forrás, akkor használjatok mást. Levendulát, rozmaringot, és még már is megnézem, igen, rózsavizet. Ezt gyakorlatilag bioboltokban, de patikában is lehet kapni, ez is nagyon jó hatással van a bőrre, úgyhogy ezt a keveréket én így megcsináltam, és ez egy 3-4 hétig így oldódik gyakorlatilag, érik ez az olaj, és utána, amikor ez megvan, akkor leszűröm, és egy ilyen üvegcsébe belerakom, és reggel és este, de van, hogy napközben is szépen bekenem vele az arcomat. Amikor öltözöm át, akkor az egész mellés dekoltás részt is bekenem, és hogyha szeretnétek, hogy felpörgetni a szemöldök és a szempilla növekedést, akkor érdemes úgy kenni ebből egy picit, hogy mindig legyen egy kicsit arra is pluszba tegyünk rá. Amikor egy héten szerintem körülbelül, hogyha 2-szer olajjal így bekenitik a hajtövet, és vagy abba lehet aludni, ugye ebbe
ebbe van mindenféle olaj és mindenféle gyógy hatású dolog, és hogyha ezt sapkával összetekerítetik a hajatokat, vagy akinek rövid nem is kell, de sapit húztok rá, vagy valamit, és akkor abba alszotok, akkor másnap reggel megmossátok, érezni fogjátok, hogy a hajnak a szerkezete az, mint hogyha egy új életre kelne. Tehát, hogy elkezd regenerálódni, visszatér ahhoz, amilyen ő maga valójában lenne. Rengeteg vitamin van benne, folsav van benne, a magnézium van benne, a B-vitaminok vannak benne, rezet, mangánt tartalmaz, és proteint is. Tehát rengeteg olyan hasznos anyag van, amire nekünk szükségünk van. Úgyhogy, és nyilván nem elég, ha egy héten egyszer használjuk, vagy esszük, tehát, hogy építsük be a mindennapjainkba. Úgyhogy ezzel a természetnek az egyik kis csodájával jöttem ma, hiszen életfűszeres a nevem. Úgyhogy én azt szeretném, hogyha megismernétek a Föld anyácskának a kincseit, és általában az ételeknek is igyekszem elmondani a gyógyító hatását, vagy eleve úgy, mint például most a lepkeszegmag, hogy milyen varázslatos hatásai vannak, amiről vélhetően nem tudunk, hiszen nem tanultuk, nem tanítják ezt nekünk, sok más tanítanak az iskolába, amit nagy részben nem is használunk, de akkor tanuljuk meg így, kezdjük el használni ezeket a csodákat, és ezzel kívánok nektek csodás napot. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzál föl, nyomd meg a sötét legfelső kis csengőt, akkor fogsz a videókról értesülni, és én minden észrevételnek örülök, és fogok rá válaszolni. Kérdezzetek, írjatok bármit!